Sziasztok, én Natus vagyok. És És itt van velem ki? A bumbus. Máté Hellóka. és Bálint. Hello. De szar kezdés volt ez. Jó ez. Jó van. Menjünk. Ne, verd szét a billentyűzetet. Csak csodálkozz, hogy leszakad. Csak Na a merre? billentyűzet tartom szakadt le. Na merre menjünk? Nem tudom, valami lakhelyet kéne keresni. Menjünk bumbus országba. Cukorkország létezik? Félrodlátnám. Hol vagy? Mindegy, gyere után. Laptop. Cukorkország létezik amúgy? Nem tudom. Bálint? Na mindegy, én megyek fürdeni. Hallott, itt lementél a hegyen? Igen. Nem haltam meg. Szomjazik az emberem. Nekem is. De én még nem adok neki inni. Én adtam már, de gonosz vagy. Meg fáradt. Az enyém nem. Csinálj padot. Tudod. A pad, ez fontos. Eddig is átlátszó volt a víz? Igen. Nem, ilyen kék volt, ami nem láthatta át, mert meg volt tiltva. Hát ez így... Most már lehet inni? Nem. Csak úgy állhatsz bele. Hogy kell? Honnan tudjam? Here's the find clear water to drink. Leizélem neked. Fürödjél le. Köszi. Van egy bumbus ország, még egy. Itt van ilyen nagy totemféle. Dün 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 dün. Betímelem. Figyelj, menj arrébb, megmutatom, hogy kell betímelni. Kiütöd a földet alóla. Kész. Hogy kell? Megvan. Ő nálam mit maradt? Na. Nem meg. Ó, ez bodza. Nekem ez jó. Nekem mindkettő szar volt. Ó, ebből lehet inni. Kell, amiből lehet inni? Van nálad óra? Itt egy mély kaptár. Most már ebbe beletették azt is. Nincs amúgy, nem az, Mi de kell? ebben lehet inni. Jaj, de jó kösz. Hal! És most életbe is iszok egyet. Nézd, mi van nálam. Szóval hogy csináltad? Te volt benne hal. Én És megfog... megütöttem. Leütöttem baltába. Én is! Neked is van halad. Akasszuk fel. Nézd, hol vagy Máté? Nem tudom. Hallon, nem tudom leütni a halat? Hülye madár. Ebben vannak méhek. És én úgy hallom. Kacsa, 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 kacsa. Yes. Kell sötétedni. Ott jönnek a bumbusok. Én megyek úszni, szia. Ráhagy már itt a szarba. Te jönnek utána. Szerintem te utánad jönnek. Aha, mert engem láttak meg. Valahol menjünk, valami kis cigánylaktanyát csináljunk. Molotov. Azért én a biztonság kedvéért. Én biztonság kedvéért ide bejövök. Hogy jött? Hogy mentél te be? Te bementél? Én mentek egyet. Jó, mentsi. Slot egyre. De te bementél? Aha, Én nem tudok. én benn vagyok. De engem ki is A néma itt van Isten. Kicsi Isten a kezembe. Keresztre feszítve.
Ó, Jézus, nem tudom melyik volt amúgy. Jézus. Jesus Christ! Látom, nem vagy nagy Isten hívő. Adjál már! Ezt már megbeszéltük. Egy párszor. Szerintem menjünk. Mentettél? Igen. Szerintem nézzünk valamit. Azt mondja. Van hangja, hogy ugrál az őzikének. Én gyújtom meg. Tudod, hogy lehet ez hangulatosabb? Mindjárt megmutatom, nem? Flergán, de ügyes vagyok. Én nincsen. Belém hívódott a GTA-t. Ez így lehet csak hangulatosabb. Hála Istennek. Mi? Tök hangulatos. Nagyon. Körbeüljük, éneklünk. Valami Felkérjük a bálat, hogy énekeljen. Kasszifróf, ez mi? Mi? Ne erre dőljél már, meghaltam. Mi? De mi? Ez. Mindegy, nem kell. Majdnem meghalt. Meg véres lett a kezem. Nem jó irányba ül. Nem akarlak zavarni, de itt vannak. Hol? Már hallom a hangokat. Én is. Azt hittem mögülem jönnek, de nem. Két fával leülök pihenni. Köszönjük, toljál arrébb. Hát én nekem a fejem a fába van. Szóval nem tudom melyikünknek a szarabb. De... Mi? Menjek a szerverre? Gyere! A tus meggyújtsa a nagy rönköket. Hát itt leült úgy és recsegsz amúgy. Hagyjad majd győzikéket. Meghalt. Csapatmunka. Van fejem. Hát nekem is. Itt éljünk már, itt élünk, jó? Jó van. Csak én Addig előtte még egy betímelem a helyet. győzikével beszélek. Miért? Meg akartam ölni az őzikét. Nekem kell fákja. Ennek sokkal rosszabbak a hangjai, amelyek voltak amúgy. Na, legyen már fákjám. Köszönöm. Madár. Betémelhetlek? Ha? Nem találom. Mi a neve? Mit nem találsz egyáltalán? Terjed. És mi a neve szerint? Írd már le neki privátba. Nem. Kolvá. Ennyit ír be. Marha halk vagy, Bálint, csak szólok. Ennyit írjál be. Annyira jól nézek ki. Nem marha vagyok, hanem hal. Itt mászik egy teknős békát, ezt meg kell ölni. Miért nem halsz meg? Vigyázz már. Ugye menj onnan. Menj onnan, elő fog jönni. Gyere már onnan. Nem, én ölöm meg. Jó, de akkor én is elmegyek, de menj arrébb. Mert nem fog úgy előjönni. Gyere elő! Be kell tímelni. Ó, van. Ez elment. Elszaladt. Mert tudjuk, a teknős végleg gyorsabb. Kivéve, ha nem. Hát ezt soha nem fogom szétütni. Nem baj, majd előjön. Úgyse szalad el. Leüthetlek? Nem. Maradj már! Inkább azokat üsd le. Azt sem tudom, hol vannak. Ott. Mögötted, nézz hátra. Ez csúnya! Liza! Ez nagyon csúnya lett. Nézd rám!
Júj, te kis cuki-muki. Mozog a béka! Atus, gyere már! Többen lesznek. Adjál fejet! Gyere ide, te kutya! Ó, hogy ez a bokor megvédett. Adjál puszit a bokornak. Adjál puszit neki. Ne meneküljé. Puszit a bokornak adnod kell. Hát én Mi van? nem jól mondom. Az utolsó szót írd Te már gyújtottad? Miben? azt? Ha még elértem volna a vízhez, elaludt a tűz. Mi bajod van, Bálint? Írd le! Várjál, mit beszélgettem én? Mi? Ja, aha, ez volt az én emberem. Szerver neve. De egyetlen kiadja a szervereket? Azokat kiadja. Várjál, csináljunk csontot. Beírom azt, amit Bálint megint De mondhatod a recseg, mikrofon. nagyon! És Nézd. nem nagyon értem, mit mondod. Halott ember. Szedjünk még testvéreket. Na, mikor fagy meg? Mi betű? Na, ez mi? Rude. Várjál. Jaj, ez nem jött össze. Ó, kaptam csontot. 2 csontom van. Csak vigyázok rá, csak így vesz, hogy barátod vagyok. Jön még egy gombos. Védjél meg! Attól szerintem jön még egy. Hát ez kancsal. Betímelhetem? Megölt Hogy lehetne rakni? Én már szeretettem. G. Vagy mit? Nekem nem is, nincs neked a levegőben volna izé. A bumbus. Nem tudom, én most építkezni akartam, de A B-vel nyitod meg. tudom már. Ó, hajj meg! Kell a csontod. Jaj! Nem volt nálam semmi. Azt addig vidd ma oda. Nekem elsőre nem engedi, hogy felvegyem. Ezt kell, hogy menjek, és utána. Ó! Csontok! Megmentelek! Gyere ide, Átus! Csá! Nem áll, mellé dobtam. Hoppá! Van madárlevelem. Hagyj vegyek már fel egy csontot. Jó, nyugodtan. Itt van egy csomó. Mennyi csont van itten már? Dobd már. Így elalszik. Csak annyit látok, egy hülye gyerek rádobálja a tűzre. Betémelem. Szomjas, fáradt. Én nem, csak te. Jaj, te gyerek. Na, pusztulj már szét atomjaidra.
Egyszer megütnek. Ja, már nem. Wow. Megvan a eggenek a tábla. Egyszer megütnek, és mi van akkor? Nyuszi! Meghalsz! Jó, nem éri meg utána menni. Menj innen. Na, craftolni van kedved. Craftolni van kedvem. Craft... Volt már reggel? Ez nem az. Várjál. Hatus, Mi van? volt már reggel? Nem. Hát de este van megint. Vagy lehet, hogy még mindig. Még mindig. De egyszer voltam világos is nálam. Igen, amikor feljöttünk, de... Azon kívül is volt a kutya. Megvan a teknős páncél? Nincs. Nem fér hozzá több csont? De, megvan a teknős páncél. Aha, 15-nél nem fér több. Rag, Hogy lehet csinálni páncélcsont? van kell hozzá csont meg, mi az? Ez a gyanta. Nem gyanta, mi az? Klóca, nem tudom mi az. Igen, Aha. klóc. És ezt vegyem föl. Mit az armor, Aha, ez armor. Aha, lehet csont csinálni, kosarat meg, mi az? Nem, nyílkosarat, bocsánat. Vol. Nincs armor, nem fér hozzám több. Amúgy van új csapda? Nem tudom, egyet építsünk. Nincs új csapda. De van valami új nem tároló. Csontkerítés, morbid. Itt láttam egy pár nyuszit, úgyhogy Én is. egyet, ha nem zavar, egyet leteszek. Van nálad bot? Mit? Egy ilyen Mi ez? nyúlcsapdát. Most is szalad egy nyúl. Jaj, de király! Ez de jó, tetszik. Ez mi? Vol waypoint rack. Na ez nem tudom mi. Azt bírnám, hogyha beletennének egy pár autót ebbe a játékba. Ja, biztos jó lenne. Azzal menne egész égi. És mindennek neki menne, igen. Nagyon szar lenne. És mi lenne jó? Mert akkor tudnám csapatni. Mindig, minden játékban, amiben van autó, neki mész mindennek. Raktál már le nyúlcsapdát? Aha, csak Ja, tényleg odaépítettem ma. Miért pont oda? nem tudom. Szétszedhetem? Ne. Visszaadja amúgy az alapanyagokat? Lehet. Megnézzük. Nem. Miért? Most szükségünk van. Mire? Alapanyagra? Nem. Ezekre. Mert még nagyon az elején járunk, még szükségünk van mindenre. Majd, hogyha olyan leszel, mint egy normális. Azt mondod, hülye vagyok? Nem. Nem. Hol vagy? Gyere ide. Cic. Gyere ide, te kutya. Macska féle. Szia, támadnak téged mindjárt. Úgy nem. Nagy baj, hogy megöltem egy őzikét. Nem. Van nyuszi csapdány. Nem érünk Amúgy fel. valahol ide építkezhetnénk tényleg. Hát már nem ártana, mert ide leraktál. Várjál, nem ide építkezünk, ide föntre a hegyre. Ide kilátás. Nézd meg, itt jó lenne egy ház. Jó, hát. Miért pont oda fel? Küldök egy üzikét. Ez az Hát nem erre jött. Ja, pont ide. Nem jó. Ide. Oda nem, tuti nem leszázunk. Max ide le.
Bill. Na. Oda lentre építkezünk. Akkor addig lerakom a ház alapját. Oh, okay. Sorry. Még egy picit vízre akarom tenni. Miért? Miért vízen legyen? Akkor felviszem Várjál, oda. Bill. Na. Miért nem tudom kitörölni? Miért olyan lent legyen? Nem, hozzuk fel. Hát igen, mert köré is kéne valamit építeni, nem? Hol van a tűz? Ottól a padok. Nézd meg, itt jó lesz, és akkor köré tudunk építeni. Aha, Bill. Messze van. Messze van. Na, jó. Miért? Elindítottad már? Aha. Ah, jó van. Szütöm. Hopszika. Ebbe lenne sör kéne? Miért nem? Szedjem szépen már. Lizzy! Meghalt. De gonosz vagy. Ezt az egy fát kihagyom. Akkor elmész, keresel egy olyat? Mi? Egy ilyen... Serpenyőt? Aha. Hát várjál, mert vagy menjek oda, ahol te vagy. Jó lenne, ha segítedne. Miért? Hát mert kéne embert égetni. Egy csont. Aha. Páncél véget neked. Nem baj az. Én el vagyok páncél nélkül is. Én már nem fér hozzám több. Hát most te szereted a malackólát? Malackólát. Persze. Hát miért nem szoktál inni malackólát? Hát cocacóla. Ez a malac.
Majdnem azt mondtam, hogy maradsz. Erre. Igen, ez olyan, mint amikor anya megkérdezte, kérsz egy kis narancsos szörpöt és barackot olyan. Kérek, hát ez barack. Azt hiszod, ami van. Ó. Én ezt kifosztottam ezt a falut, megyek a másikhoz. Nincsen? Hol találtunk mi kötelet? Ebbe a faluba? Nem. Jé, arra felé, amerre vagy, értem. Hol van az a... Van benne nyuszti? Ebbe a játékban van? Ez beszarás. Nyúlcsapda mellett elszaladt a nyúl. Okosabbak a nyulak, mint mi. Itt van a fa, amit kivágtam. Romlott. Úgy visszajöttél, mert Futok. besötétedik. Meghalok. Osztana. Mi történik? Rage-elek egy kicsit. Nem. Igazi túlélő vagyok. Miért van? Ja, az a páncél. Be van fáslízva keze, az a páncél. Hát igen. Engem megtámad egy atus. Ó, hogy egyen már meg a májegat. Atus, futok hozzá, fuss már felém, légy szíves. Nem kell már. Megijedtem. Nem kell. Azt hittem jönni fog utánam, de nem jött. Megijedtem, mert hirtelen jött. Betímelem. Ja, most levelekkel retemni. Toll. Ezek jól jönnek. Ha látsz virágokat, amit fel lehet venni, szedd már fel. Azok jól jönnek. El kell ültetni. Vettem el tollat. Mit lehet tenni? Tollat meg Megfogad. fogat. Akkor teszek rá összes fogat ráteszem. Ott van. Mint 10 bot? Ja. Menjek felé? Nem kell. Mint cikiben be fog sötétedni, mielőtt megépül a ház. De itt vagyok ma. Csak itt vagyok annál a falunál. Ahonnan szereztük a kötelet Várom állítólag. a barátainkat. Én nem. Szerencsére. Nem ez a falu az. Meg javarészt. Hát de nem múltkori, most. Jó, Halacskák. abból a faluból. Az egyik sátor volt benne. Megöltem a halacskát. Jó lenne, hogyha megépülne gyorsan a ház, mert akkor belsébe tudod ilyen kóla, csoki, gyógyszer, ilyen tartót akarok tenni. Na mindegy, akkor nem lesz kötelem. Pedig nem ártana. Bakker. Nem már. Ebbe lehet aludni multiba is. Miben? Ebbe, a házakba. Meg a sátorba is. Attól is ott a haver. Mögöttem? Nem, előtted. Vigyázz, rád ne dőljön.
Pedig ez rám fog. Ő havernak van helye, tűzhely, úgy értem. Van, nincs meggyújtva. Rádobjam? Meggyújtom vele. Nem akarom megenni a kajádat. Azt megetted a lábat. Nem kell nekem, Nem hogy annyira éhes, az nem. hülyeségből raktam rá. Meg véletlenül. De ezt innen kiszedem. Nagy, nincs nyúl a nyúlcsapdába? Szétszedhetem? Ne. De nincs értelme így. Atus! Szedd a tollat! Hülye madarak belementek a tűzbe. Jaj, én véletlen szítottam a tüzet. Kiabálnak. Jó helyre raktuk a házat. Miért? Mert mindig bele fog spannolni egy, hogy hívják? Bokor. Jaj, nekem nagyon kéne, hogy hívják. Szedjük szét. Ne, hagyjad! A bokorot mindig kiszedjük, azt se. Nincs értelme. Neked kell csont? Hát nekem nincsen.